lehet. Na, következő a helyzet, mint mindenki hallott már róla, az ország legnagyobb bűvészei vagyunk. Ami azt jelenti, hogy se szó, se beszéd, bármi, ami a kezembe kerül, hip-hop eltűnik, szőrén szálán. Mondhatnám, hogy ez a Bermuda háromszög trükkje. Láss csodát, nem kell hozzá más, csak egy hajgumi, amit most lehet látni. Mindenki látja, számolok 3-ig, 1, 2, 3, eltűnt a hajgumi. Na, hova lehetett a hajgumi? Na most még egyszer megkeressük a hajgumit. Igen, itt van, nézzék meg. Most majd innen engedjük el. 1, 2, 3. Eltűnt a hajgumi. Sehol. Sehol nincs. Keresheti bárki, nincs meg a hajgumi. A levegőben lebeg. Meg lehet nézni, ott lebeg, megvan. Na, elmondjuk a trükköt. Ez úgy néz ki, végykezetbe egy hajgumit, de nem akármilyen jó hozzá, csak ez. Másfajtával nem lehet megcsinálni. 1000 forintért meg lehet rendelni tőlem ezt a hajgumit, mert igazából ez 2 ér. Ha megvan, nem kell más tenni, mint a kezedbe fogod, meghúzod, az egyik kezeddel megvakarod az orrodat, most! És eltűnt a hajgumi. Ennyi. Nem kell tehát ott szájjal csodálkozni.